Start. Elindult az idei amatőr kupa sorozat második futama, kilőtt a startautó mögül Valentino, illetőleg Petra Larocque, és pillanatok alatt némi előnyt harcoltak ki Ezigennel szemben. Ott a háttérben pedig egy hibázó lovat látunk, aki elszállt, az Bing Crosby AT Mészáros Patrika rögtön a startot követően, úgyhogy a versenyének annyi, akármennyire is esélyes volt, úgyhogy a még pelotont alkotó csapatból Count Basie AT az, aki zárja a sort, illetőleg az egyetlen második spúrosunk Carlos Fox. Akkor, amikor a tribün egyenesbe érkeznek, továbbra is Valentino vezet, mögötte pedig ott van Petra Larocque, mondjuk úgy, hogy szélárnyékban, Ezigen a harmadik pozícióban, Top of Climb pedig elvesztette azt a lehetőséget, ugye ő indult legbelülről, hogy érre menjen, úgyhogy elég messzi negyediknek tűnik, őt követi Count Basie AT, illetőleg Carlos Fox kettőse. Szűk egy kör van még hátra a Bing Crosby AT, tehát kiszállt a versenyből, a többiek egyelőre nagyjából libasort alkotva követik egymást, és vezet még mindig Valentino jó startját követően. Petra Larocque, Ezigen, illetve Top of Climb vannak mögötte. Count Basie AT is egy nagyon picit talán bizonytalan volt a start környékén, most kimegy a második spurtba, Carlos Fox pedig egyelőre hiba nélkül fut ugyan, de zárja a sort. Mögötte egyébként megérkezik a durva hibával nyitó Bing Crosby AT, de továbbra is nagyon-nagyon nehéz helyzetben. Valentino viszont könnyebb helyzetben, hiszen vezet, és most már csak 800 méterre van hátra, másfél hosszal mögötte jön Petra Larocque, és kívülről viszont lassanskán úgy tűnik, hogy megindítják néhányan a támadást. Count Basie AT jelenik meg, Carlos Fox is próbálkozik, és azért a falon ott van Ezigen, valamint Top of Climb is, úgyhogy mind a ketten veszélyesek lehetnek még a vezető lóra. Érik egy egészen jó kis befutó, jön az utolsó 400 méter, Valentino, Petra Larocque, Ezigen, Count Basie AT, Top of Climb a sorrend. Akkor, amikor már az utolsó kanyarban vannak, és Valentino továbbra is vezet, mögötte ott van Petra Larocque, megpróbál elindulni, de sokkal erősebbnek tűnik Ezigen, a harmadik spurban pedig Top of Climb fejlődik fölfelé, illetőleg jól van még nagyon versenyben Count Basie AT is. Akkor, amikor a befutó egyenesbe érkezett a mezőny, Valentino vezet, Fazekas Andreával azonban elkezdi őt üldözni Ezigen egy hosszú hajrát nyújtott, miközben a harmadik helyért is lesz végül küzdelem, de úgy tűnik, hogy Valentino megnyeri a versenyt, mögé érkezik Ezigen nagyon szoros másodiknak, és a harmadik helyet pedig megszerzi Carlos Fox egy nagyon-nagyon-nagyon komoly finissel. Az amatőr kupa idei második futamát tehát Valentino húzta be.